Következő termékünk egy LG mosógép. Az LG-nek az egyik legolcsóbb mosógépe, amit gyárt, de már ez is inverteres motoros, 8 kg ruhatöltetes, 0-tól 1200 fordulatig változtathat. Sziasztok! Ez itt a Kismuk 1 csatorna. De már ennek is a centrifuga fordulata változtatható 0 és 1200 centrifuga fordulat között. Egy nagyon jó, stabil mosógép, nagyon népszerű, szeretik az emberek. 16 féle mosási program van rajta, vannak rajta gyors programok, van rajta digitális visszajelző, ami jelzi, hogy a mosógép mosás ideje meddig fog tartani. Van rajta mosásidő rövidítés, tehát hogyha nem 8 kg ruhát rakunk bele, hanem kevesebbet, tehát a készülékben vannak rövid programok, illetve a készüléken van lehetőség a mosásidő rövidítésre, ha nem 8 kg ruhát rakunk bele a dobba, hanem kevesebb lesz a ruhatöltet, a mosásidőt tudjuk változtatni, amit mindjárt meg is fogunk mutatni. Van rajta idegentes csapda, alul fél évente egyszer érdemes kitakarítani, szőszmoszokat szedi össze, illetve a zsebekből kihullott egyéb vagyontárgyakat lehet ott majd megtalálni benne. A készülék mosószerragolóján lehet poralapú, illetve folyadék alapú mosószert rakni. A középső kék színű tartományban lehet az öblítőszert rakni, szigorúan a megfelelő szintig töltve. A jobb oldali részben az előmosáshoz, bal oldali részben pedig a főmosáshoz a mosóport, illetve vagy a folyadék, mosófolyadékot. A alkatrészek között lesz egy kis kék lapocska, amit be lehet rakni a mosáshoz. Igen, róla beszélek. És ez nem engedi a folyékony mosószert azonnal lefolyni a mosódobba, és így normális, szép mosási értéket fogunk tudni elérni. Tartozik a készülékhez egy mosószeradagoló, amit főmosás esetén be tudunk tenni a készüléknek a mosószeradagoló tartályába, és a folyékony mosószert ide tudjuk önteni, és innen fogja tudni kimosni a mosószert a mosógép. Nagyon jó és egyszerű, praktikus megoldás. Semmelyik másik mosógépnél nincs ez a kis tálcika. Tehát ez a folyékony mosószer ragolására alkalmas berendezés. A készülék használatára van egy forgógomb, amely a készüléket áramtalanít, illetve áram alá tudjuk helyezni, illetve a programokat ezzel a forgógombbal tudjuk kiválasztani. Vannak benne érintőgombok, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 darab érintőgomb. Van egy indítás késleltetés, egy ruhatípusváltás, hőfok-szabályzás, centrifugaszabályzás, gyerekzár, illetve egyéb opciók, itt vasáskönnyítő, vagy pluszöblítés, vagy áztató program kiválasztása, illetve van egy mosásidő rövidítő gomb, amivel ha nem 8 kg ruhát rakunk bele, hanem kevesebbet, a mosásidőt lehet rövidíteni, és van egy start és egy stop gomb, amivel a mosógép mosóprogramját tudjuk elindítani, illetve a mosást tudjuk elindítani, vagy egy pillanatra megállítani, hogyha valamit kifelejtettünk a dobból, akkor utána tudjuk rakni mosás közben, és akkor újból utána vissza tudjuk indítani a mosási programot, ahol megállítottuk a készüléket. Nézzük a programokat. Azt mondja, hogy van egy vászonprogramunk, 4 óra hossza, 60 fok 1200-as fordulat, és már is le tudjuk vinni 1 óra 34 percre a mosási időt. 2 óra 23 perc, 4 óra hossza, tehát 3 darab mosási időt tudunk beállítani, például a kattanazon a vászon programnál. Eco program, 3 óra 31 perc, 40 fok 1200 fordulat.
ezen nem tudunk változtatni az idején. Van egy vászonprogram előmosással 3 óra 1 perc, 2 óra 35 perc és 3 óra 1 perc. 2 választás lehetőség van, illetve tudjuk változtatni a hőmérsékletet. Minden egyes hőmérséklet adathoz más mosási időhoz tartozik. Centrifugafordulatot tudjuk szabályozni. Van 1 óra 40 perces 20 fokos program, vászonprogram. Ez 20 fokon nem tudjuk változtatni, a centrifugafordulatot azt tudjuk változtatni, de mosási időt ezzel nem érdemben nem tudjuk változtatni. Azt mondja, hogy színes kímélő program, 3 óra 55 perc, 40 fok, 1200-as fordulat, 2 óra 14 percre le tudjuk csökkenteni a mosási időt, 3 óra 20 perc, vagy 3 óra 55 perc, tehát ezen is 3-féle mosásidő beállítása lehetséges. Burmák, gyapjú, 52 perc, 30 fok, 800-as fordulat. Ez 52 percig, és gyakorlatilag csak a centrifugafordulatot tudjuk változtatni. Van olyan, hogy csak öblítő program, van antibakteriális program, 3 óra 35 perces, 60 fokos 800 fordulat, és ezt nem tudjuk rövidíteni. Ezt kifejezetten allergiás embereknek találták ki, akik mindenféle fajta vegyi anyagokra érzékenyek, azoknak gyakorlatilag tökéletesen vegyimentessé teszi a ruhát. Van benne külön plusz centrifugaprogram, ami csak centrifugál, 1200-as fordulaton 17 percig. Van benne kézi mosás vagy kímélő mosás program, 30 fok, 800-as fordulat. Egy óra 13 perc, 1 óra 40 perc. Tudjuk változtatni a mosásidőt, van kültéri ruha, 1 óra 50 perc, 40 fok 1000-es fordulat, 1 óra 15 percig le tudjuk rövidíteni. Ágynemű, 2 óra 5 perces program. És le tudjuk rövidíteni 1 óra 33 percre, hogyha esetleg csak 2 lepedőt vagy 2 ágynemű húzatot akarunk kimosni, akkor 1 óra 33 percig levihető a mosásidőnek a hossza. Van farmer, vagy sötét ruha program, 1 óra 36 perc, 30 fok 800-as fordulat. És le tudjuk rövidíteni 1 óra 4 percre. Gyors 60 perces program, szerintem ez a legjobb. 60 fokon, 1200 fordulaton, vagy le tudjuk vinni 40 fok 1200 fordulatra, vagy 30 fok 1200 fordulatra, vagy hidegvizes mosás, és ez gyakorlatilag 60 perc alatt kimos bármilyen ruhát. Hát van benne a gyors 12 perces program, 30 fok 600-as fordulat, ez 12 perc alatt gyakorlatilag átöblíti a ruhát, átszellőzteti, átmossa izzadságot, kiveszi esetleg a ruhából, amit az ember gyorsan fel akar venni, 12 perc alatt kész van a mosás, és már utána egy centrifuga programmal már veheti is fel az illető. És kikapcsolás. Van még lehetőség gyerekzár beállítására. Az Option és a Speed gombot kell egyszerre 3 másodpercig megnyomni, és onnantól kezdve semmilyen gomb nem aktív a készüléken.
tehát CL, clear, és innentől kezdve akármit csinálhatunk vele, nem történik semmi. És most visszaállítottuk. Ha tetszett a videó és amit láttál, kérlek iratkozz fel a csatornámra. Köszönöm a figyelmet, ez itt a Kis Munkely csatorna volt.